Szóval, mivel a malacoknak általánosságban kell 2 malachoz minimum 3 tányér, hogy ne vesszenek össze rajta, ebből 1 gyümölcsöknek, 1 a tápnak, 1 pedig az ilyen vegyes, ezt fel lehet így akasztani a ketrecnek a rácsára egyébként. Egy kis akasztós, a kicsit piszkos, vagy kieszt mosva is. Illetve kell valamilyen fémás, ez lehet ilyen nagyobb létek alakú, vagy ilyen kis újból felvett étellabda, ebbe lehet gyűlölni és fémát is tárol, és valamint egy kis csöngő. Illetve még ilyen ételekhez kapcsolódik a itató is. Ez is ilyen ételható, ez ilyen csöpögtetős. Ki lehet belőle sajtolni a vizet. Nekem ez egy ötlemény is. Kicsi, de frissen volt benne mindig a víz. Kicsit már elrázták a akasztóját, de még mindig nagyon jó. Aztán most jönnek az ételek. Hát igen, még ilyen pálalóból kell egy ilyen ételtartó is. Alapban egy ilyen magkeverő táptalálunk, bár ez nem értjük. Ez így néz ki. Csak sok benne az ilyen kis sárga hódítja. Ezeket én mindig külön válogatom egy csorba. És akkor már körülbelül egy ilyen 150 gramnyi egy tápban, ami 700 ml-s. Illetve még így ételekhez kapcsolódik, de bár egy játékkategória is. A fogkoptatók és a nyalósok. Nem akar valamiért látszódni. Mert ott a fényes rájuk. Ez egy ilyen kerek nyalósó. Ez egy fogkoptató. Még egy is sóból van. És ezen túl van még egy ilyen fogkoptató. És valamiért lesztettem a ketrecről. De amúgy ezt használjuk. És akkor jött a játékkategória. Nagyon sok játék kell a malacoknak. Például egy ilyen rákcsálófagyú és kiváló játék lehet. Jaj, csak ez szép. Szóval egy ilyen rákcsálófagyú. Még egy drónha felveszed elébe szedni a ketrecre. Nagyjából is felveszik. Megtegyük. És így felcsavarjuk a ketrecre. És akkor a flow. Na, elég sokat megettek ebből az izéből. Elég kellemes, most nagyon folyik belőle most éppen a mag. Én azt mondom, hogy nem követni. Illetve egy másik játék, ez az alagút. Így lehet hajlgatni, ezek ilyen kis fák. Pedig beleférnek, a malacok is bele fognak férni. Fontos, hogy ezt ne lehessen megállni, mert fennáll a mérgezés veszélye itt is, illetve hogy a fa ne legyen ilyen kezelt fa, nem kezeletlen fából készüljön. Ebben látjuk, hogy eléggé kezeletlen fa. Valami. Szóval ez kezeletlen fa. De is akkor meg nagyon szeretnének valamit beszélni. Jól van, megszakott. Szóval most jöttek az ilyen még mindig játékokhoz kapcsolódó dolgok. 2 malacot minimum kell 2 ilyen kis törölköző. Nekem az egyik az ilyen karácsonyra kapják. A másik pedig ilyen sima kis törölköző. Ehhez nagyon szeretek ráfeküdni. Le is rakjuk rájuk egy gyorsan. Vagy akár hátba is be lehet ezt tenni. Imádnak ráfeküdni, mert nagyon jó puhák. Szeretnek a malacok egyébként puhák feküdni. Oké, következő kategória a házak, illetve a malacok tárolása. A malacok tárolása általában ketrecben vagy kifutóban ajánlott. Egy ilyen nagyon köttek ismertek, szerintem hamarosan lesz ide kifutóm. Ennek az ajtaját könnyen lehessen nyitni, és itt legyen rögzítve valahol. Aztán, ha nem elég egy ketrecet, akkor lehet venni egy ilyen üveg terráriumot. Ilyen üveget. Ne legyen túl nagy, mert úgyis lesz éppen is sokat a malacok, ezért szeretik egy ilyen üveg fölkítokat. Ez ilyen. És ebbe is legyen folytás, mint
ezért még egy ilyen játék, tudod, egy ilyen papucs, ebbe kiérnek a malacok a udvarra, ebbe lehet a takarításkor, tudod, hogy egy multifunkciós malackáról, de nem ebbe laknak. Aztán házak. Ugye van a kötetben a házuk, mi csináltuk fűrészkorban, ami összejönve ez a ház. Eléggé megrágtuk, volt egy ilyen elválasztó, de ezt lerágták róla. Most egy újat kell csinálnunk. Még van egy bolti házunk is, ezt is jól megrágcsálták. Ezt is jól megrágcsálták. Ez már eléggé mocskos is, tehát nem nagyon teszem be ezt már hozzájuk. Mert ebben van pár szög. Amúgy egész jó ház ez is, csak az ablaka túl pici szerintem. Nem igazán fékéltem el a zsírák se. Úgyhogy van egy ilyen malac. És a következő kategória, hogy mit tegyünk a malacok alá. Lehet rakni alájuk ilyen almat. Vagyis hát inkább ilyen almot használjunk alájuk, mint a dugós almokat. Ez citromos alom. Malacoknak van kifejlesztve, 60 literes, itt van. Lehet ezen kívül még kapni dugós almot, és homokot is. Én jobban szeretem ezt, mert ez jobban szívja a nedvességet. Illetve még van egy nagyon fontos dolog, amit nem a malacok alá kell tenni, hanem ezt eszik, az pedig a szénap. Ez mindig legyen friss. Figyeljünk rá, egy magyar gyárt meg legyen, mert a többi az nekem nem vált be annyira a külföldi, például a szlovák, mint a magyar. Valahogy így nézzen ki. Nagyon jó illata van egyébként, fantasztikus illata van. Én ezt a zacskóban tárolom. Szóval nagyjából ennyi kell a malacoknak. Köszönöm, megnéztetek, sziasztok!